felhaltalak. Azt, hogy túléltük kettészakadásunk, és hogy milyen áron, és mit éltünk meg előtte, benne, meg utána, annyira a közös életünk, hogy egyelőre szóba nem kerülhet. Nem tudtam, hogy addig nem szeretsz, amíg majd nem tudok beszélni, de hát én nem tudok, meg nem is akarok. Úgy összevesztünk, arra nincsenek szavak. Kiderült, te nem engedsz. Ősz. Akkor a harc lett, pillanatról pillanatra durvább, miért vagyok ennyire hangosan finom? Akkor a baszás, a baszások baszása, amire nem tudok, mert nem is akarok emlékezni. Szörnyűséges dühöngés lett a vége. Még utána is évekig dühöntünk, mert kidobtál magadból, kevés. Kifolytottál, kevés. Eltorlaszoltad a születésem útját, fallal, az életed falával, ami engem lüktetően ismétlődő durohamokig tornyosulóan fölháborított, és a legsötétebb pánik ájulatáig vitt, hogy te mindig mást akarsz, mint amit én. Hogy ő mindig mást akar, mint amit én. Hogy az nem érdekel, hogy én megfulladok. Ezek után, fél halálom után nem játszhattam azt, hogy abba-abba pityergő kisbaba, de te sem játszhattad a csapzott, a célba érkezve meghatott kismamát. Utána még hetekig kórházba feküdtél, azt hitted, haldokolsz, amikor hazajöttél, nem szóltunk egymáshoz. Nem álltunk szóba még egy fél évig, biztos nem. Ha fölvettél, zokogtam. Apa mesélte, hátra feszített kobakkal gyalogoltam a műtött hasadon, ami fájt, ugye? Gyalogoltam volna ki a világból, amit magad helyett adtál. Gyászoltalak, te is engem. Amikor rám hajoltál, folyt a könnyed. Engem rémített a pongyolás valód, a ködjeid. Reszketett a kezed, amint bontogattál. Nagyon-nagyon kellemetlen ügy lettünk egymásnak, egy kezelhetetlen ügy, az állandó hajcihő. Egy hajcihő, mérgelődtünk magunkba, itt idegeskedik körülöttem ez a zavaró, ez a lelkiismeretes, én helyettes. Nem szerettelek, te meg nem merted magadat szeretni. Láttam, csak egy Isten voltál a többi közt. Csalódtam. Nem, bár az is megszokható. Az élet rettenetes, megszokható. Hogyha már feladtuk a vele kapcsolatos reményeinket, a valótlanságához fűződő régi álmainkat, és úgy vesszük rengeteg sírás után, hogy ez itt egy bentlakás, ahol adnak enni, hogyha szerencsém van, és sokszor szerencsém van, és akkor utána, vagy már közben is nem tudok magamról, illetve mégis annak dallama van. Egy elfelejtett nóta a fülembe szivárok, hogy azt mondja, most van, de most van az, amikor nem hagynak békén, de lehet benne, de mennyire, hogy lehet benne szokni, szopni. Van abban nosztalgia, tudom én. Tündéridők emléke igazsa volt, folyt, csak folyt. Azután várt csak igazdi bentlakás, állandó kint kakás. Tudsz te már jól szokni, ha akarsz. Vársz te, kapsz te. Megtanulod, mi az várni, sose először. Másodszor kell várni. Ami nem csalás, nem ámítás, szokás, ha vársz. Jövünk, ha már kisírtod a szemed, ha nem számíthatsz is rá. Tudod, hogy Isten a te szolgád, aki enni ad, nem hagy el. Akit el nem hagyhatsz, nem is tudsz, hál' Isten. Akire számíthatsz mértékkel. Nem csak néked szolgál, külön élete van. Miféle Isten? És mi köt akkor hozzá? Melyikhez pontosan? Kihez mikor? Ki visszatér, ismétlődik összes árulásra, amiről nem beszél, holott mindene beszél, a sírásra ingerel. De a sír álmosít, a sír ásít, az álmosság becsábít. Te meg azt megszokom. Az a valaki még nem igen különült el tőled, aki néz. Rám sugárzó szégyenem szemében, hiszen olyan szégyenteli voltam, rosszaságában, szemérmetlen kívüled valóságában nézett belőlem az, akivé rontott ez a szép új világ. Megszoktam magam, beléd nyugodtam.
Azt csábított nézni, nyúlkálni, bűncselekedni, mind gyakrabban találtam magam őrizet nélkül, veszélyes magam, ébren, nincs bilincs, nem zavar a pólya, lesem, amit csinálsz. Látlak, másnak, a ragadozó lesben, nem mered érezni. Hát neked mindig rossz. Nekem csak az a rossz, ami a jó is benne. El nem hagysz? Miért? Ki az, aki most van? Hányszor csak ébren, azonnal, azzal a közepében is találtam magam egy számomra nem engedélyezett, de az Istenek közt megengedett bűncselekménynek. Köztetek minden bűn. Szóval az, ami nem az, de az. Felnőttek csinálják. Tedd ide, tedd oda. A bűnről nem lehet tudni, hogy micsoda, olyan, mint egy illat. Más van mindenkinek, nem egy, az hazugság. Más. Csak bűn. A viszonyaid, a viszonylatok, a viszonylataitok, amivel úgy tűnik tele van az Istenek világa. És hogy ez micsoda? Hát engem az izgatott. A kapcsolataid. Ezek a félremenések, felnőttek egymás közt intézik a dolgot simán, szemük serepben, nagyon feltűnő. Ha szeretném, akkor se tudnálak megkérdezni róla, hanem csak úgy nézlek. Bejöttél. Az anyám. Így kellene hívni. Hívnom kellene, ha tudnék már beszélni. Azért se tudok. Még a beszéddel is idomítanának, önmagukat is így bilincselik, mielőtt közelítenének, mindent rögzítenek, még ezt látják a jövőm szempontjából a legszerencsésebbnek, a legkiskutyásabbnak, de hát ezt mind csak ma gondolom, azért, hogy ne tudjam előre Istent oda-vissza, húzzam az időt. Ez a rutin élet, ezt még kicselezem, különféle idevalósi rémületek, kiszámíthatatlan robajok közepette reálmomló, egyik különösen kegyetlen, de viszonylag könnyen átidalható részletének veszem, hogy hazudni kell legelőször is az édesanyámnak. Azt, hogy én tudom, hogy ő az, már a hívása módjában is jelzem, hogy én benne vagyok. Az ártatlan gyermek, aki belőle kivált, levált, kiszakadt, és most tagolatlan, szívettördelő sírással a neki életet adó szívére hat kötelessége iránt való édesgetéssel. Sírásom mézes kalács, valami sumák. Ha beszélnék hozzá, elfogadtam a börtönszabályokat, behúzzának a ketrecembe vele együtt. Hova? Ebben a semmibe. De az anyám hallgat, hallgat, vonul, mint aki nem hallja, nem hall meg, mindent lát. Magamra ébredésem annak tudatosulásával egyidejű, hogy látok. Az már nagykor. Bármit tudni, az elmúlás, a veszteség, vacakulás, letagadhatatlan jele. Valami és sok minden. Sok mindenki többet nem lesz. És már odáig jutottam, hogy még azt is látom, ha bármit. Mintha mikor mindent elönt a végasztalhatatlan, de mire rápillantasz, az épp egy remény. Ha nem akarom is, azért észreveszem. Kampó! Bejött! Hogy bejöttél, az heted hét tenger túloldalára keveredve ködlik csak fel. Hogy te bejöttél, az meg aztán heted hét vesztes. Ó, feledni valóan elveszített tengerér vívott áldatlan csata után, mint az első pislákoló jel a partról, már úgy jelenik meg, de hogy te jöttél be, az aztán elhihetetlen. 777 millió tenger közénk születése után válik világossá, mert addig folyton folyvás toporzékolni kell, rettegni, remélni, már megint abba kapaszkodni. Csak azt ne hidd, tudom, hogy ki vagy te. Muszáj nevetnem, még ma se tudom senkiről. Tudunk a másikról, mint a Titanicon a szomszédról, azt, amit a pánik kitörése után meg kellett róla tudnunk, nem lehetett nem, ő se tud rólam többet. Pokoli szerencsé, hogy legalább azt tudja, azt remélem.
És még azt se tudom, hogy remélem. Szinte bárki lehetsz, de már nem mindenki. És már nem vagy idegen, csak már nem ismerlek. De te tudsz rólam, annyit tudok rólad, te vagy az, aki bejöttél. Felém tartasz, vagy rettenetes, de nem. Azon a tudás. Bár még ezt se tudom, de kezdetben innen tudok magamról. Tudok magamról, ha látlak. Mintha rólad, te meg én, akárki is vagy te, bárki még nem vagy, ahhoz ismernem kéne bárkit, nem tudnék, hanem csak akárkit ismerek. Illetve, nos ez az, téged. Azért nem vagy akárki. Határozottan te vagy, a te tudása azonban rémlik, rémszerű formai, a tartalma mindenféle formát, formája magába húz. Annak a formája, hogy magadhoz veszel, az annak a formája, hogy magadként megtagadsz. Mint tagadsz, ölelsz. Te, az egy kapcsolódás. Élet és fájdalom, jó illat, a hús közelsége, kihívás, felborítjuk a szabályt. Nézlek? Megteszlek, te egy élő emlék vagy, amint éppen újra jelenné válik, megteszlek téged. Valaki bejött, tudom a mama, azt persze nem tudom, hogy ez itt most mit jelent. Évtizedek múltán majd megtanulom, no a passzív szókincsem része, kezdettől, ám a birtokos szerkezet elképzelhetetlen veled kapcsolatban, mármint részemről. Arra sóvárogva, akit a többiek hangosan, gyanúsan pipiskedő hangulatokban, tanító hangsúlyjal ajánlatnak, mint valamiféle sürgősen elkövetendő bűntényre tett célzás, már megint a mamámnak, anyudnak, Ancinak, szerencsére még csak nem is hasonlítottál gólemra. Minden szó egy gólem. Igaz, nem is értettem, miért mondják. Miért mondják? Te annál sokkal szebb vagy. A többnél több. Káprázatosan veszélyes, még a számukra is. Ugyan már miket beszélek? Csak az ő számukra. A számomra te... Hát, talán arról majd egy kicsit később. Mások, akik még nem az anyám voltak, és már nem is lesznek, és nem voltak sokan, de hát mások voltak, többet róluk nem is tudok akkor, mások számára te, azt a szemükből láttam, éjjel sötéten csillanó víztenger voltál, szépség és tarantellapók, a legveszélyesebb, mindegyre kiszámíthatatlanul támadó, mégis csillapíthatatlanul síróskedő sorsismeret, világtudás. A hölgy nem akarta, amit mindenki akart, és ennek villámfeszültséggel telített légköre, amint bizony önnön undorában jött-ment a lakásban, tornádószerű előhangulattal bírt. Mit tehettek volna? Mások! Sűrűn anyukáztak, lemamáztak, mamikáztak előttem, mögöttem, köbülöttem, kettőnket így egyszerre figyelmeztettek, fenyegettek, hogy aztán nekem mibe kell őt, kit, csak nem téged, mint őket venni. Azt is talán, hogy neked mibe engem. Sírok. Az a benyomásom, azt akarják, húszlötként se sírjak, sose sírjak. A csúnya, törvénytelen harag, követelődzés, egyre másra napvilágra frecskel. Ha akarok valamit, várjam meg az anyám, mint ők is annak idején. Jött vagy nem jött, megtanultál szépen mi a móres. Úgy lettek ők is, ők. Most már ők nem sírnak, képtelenek. Ők a többiek. Én meg a baba vagyok, sírok, torkom szakadtából. Hallod? Azért sírok, hogy tovább halljad. Ez a tagadásom akar lenni benned. Téged még tagadó, vagyis minden tagadó, őszintén tagadó, magával magamat is magamból kizáró zokogás. Nem tudom, hogy hang, nem hang, elfolythatatlan. Akármivel próbálkozol, tovább hallatszik benned. Az a célja, hogy már ne csak lássalak, hanem megkapjalak. A te ijedelmek csak is az enyém. Még nem vagyok benned, nem vagyok bennem se. Szeretne megszűnni az, aki sír, őszintén. A fiad nem akar így lenni. Magán is átgázol, magán gázol át, hiszen az a cél, ha még természetes és nem hazug a sírás, ha nem cselédcsengő, ha még nem beszéd. Hát hogy képzelted ezt?
hogy lennék magamnak elég, ha lennem kell, érezni, hogy vagyok, miféle körülmények között, állandó felémáradásában annak, hogy te nem vagy, arra nem számíthatok. Ki? Arra nem számíthat senki, de nekem hiányzik. Ki hiányzik? Miért hiányzik? És akkor még a micsoda is hiányzik, bárminek a megfoghatósága, nem egyezményes rögzíthetősége, nem a neve és nem a takarója, az új és új fójája, hanem ami és aki maga az, hogy állandóan éreznem kell mindent. És az fáj is, de nem az enyém. Gyönyör. Ha átfordítom, még úgyse az enyém. Kielégíthetetlen, mert kielégíthetetlen a sírás. Én vagyok, de még ezt se tudom, a vágyat tudom, hogy akkorát és mindörökre bőgjek, hogy már a rettegtetősen rettegő rettegésemen is túl legyek. Csak olyan nincs, hogy túl, ha egyszer megszülettél, itt vagy. Szegények királya lettél, nincs mese, sehol nincsen senki, aki lenne, aki kivenne, annak tudásából, hogy azt se tudom, mi a jó Isten van, és még akkor sem akkor vagy azért futott be hozzám, aki nem tudott hazudni, mert olyan cirkuszt csaptam, hogy nem mindig akkor, legkevésbé akkor, hanem már elkésve. Tudta is jó, késve. Túl voltunk mi már akkor Hencidán, Boncidán, tudtuk méréglőcse. Miért járnak kísértetek a várfokon? Ismertük egymást, úgyhogy nem ismertük. És attól félt, és ezért én is attól féltem, rettegtetősen rettegő rettegést éreztem akárhányszor, hogy az ő késésében az is benne van, hogy nem akaródzik jönni. Úgy akar. Nekem se akaródzik. Mert ha bejön hozzám, sosem tud elmenni. Teljes mindenségem. És akkor ő hogy vállalhatná értem a felelősséget? Sokáig csak sírtunk mindenkit.